Ez egy nem várt terhesség volt egyébként, szóval mi nem készültünk arra, hogy én majd várandós leszek, mert elég fiatalok voltunk. A férjem akkor volt 23, én pedig 24, amikor teherbe estem. Fogamzásgátlót szedtem elég hosszú ideig, aztán voltak különböző mellékhatásai, amik miatt én abba hagytam, és még nem váltottam egy következőre, az alatt az időszak alatt már teherbe is estem. Viszont nem tudtuk, hogy erről van szó, szóval, hogy nekem nem voltak ilyen reggeli rosszuléteim, meg nem hányásos tüneteim voltak. Egyszerűen csak volt egy ilyen meglévő fájdalom itt az alhasamban, amit nem tudtam hová tenni, és ez nem múlt el. És végeztem terhességi teszteket, amik negatívak voltak, aztán elmentem egy nőgyógyászhoz, ő kért egy vizeletmintát, és az is negatív lett, és így egyszerűen megijedtünk, hogy valami probléma lehet, és akkor édesanyám megelégelte, hogy én egyedül járkálok az orvosokhoz, úgyhogy hazavitetett. Mondta, hogy most azonnal üljek vonatra, menjek haza, és akkor Miskolcon elmentünk egy kórházba, és ott az ő orvosa megvizsgált, kérte egy ultrahangot, meg elvégzett egyébként egy rákszűrést is. Ez volt az első nőgyógyászati kezelésem, mint hogy vizsgálatom. Előtte is voltam már nőgyógyásznál, de mindig csak egymással szembe ültünk és beszélgettünk, és vizsgálatra nem került sor. Úgyhogy egyrészt emiatt nagyon szégyeltem is magam, hogy még nem voltam vizsgálaton, másrészt még nagyon féltem attól, hogy milyen folyamatok majd lesznek majd. Amikor beszólítottak, akkor már láttam, hogy az, ahogyan rám néztek, akik ott bent ültek a szobában, az már nekik teljesen elég volt ahhoz, hogy leírjanak. És nem is kellett megszólalnom, egyszerűen annyit mondott, hogy vetkőzzek, és akkor feküdjek fel az asztalra. Ezt a belső ultrahangot olyan fájdalommal végezte el ez az asszisztens, hogy erre szerintem soha nem fogom elfelejteni, hogy így felsigoltottam egyébként a fájdalomtól, és hát ez életem egyik legboldogabb pillanatának kellett volna lennie, de sajnos nem volt az, mert az első kérdés, amivel szembesülnöm kellett, az volt, hogy megtartom? És nyilván nem ilyen kedves hangon kérdezte ezt meg ez az asszisztensnő, hanem ez a rám ripakodva, nagyon nagy, ilyen lesújtó, elítélő hangnemmel, és ez engem teljesen megakasztott, hogy milyen kérdés ez. És amikor kijöttem a vizsgálóból, akkor csak azt látták rajtam, a férjem meg az édesanyám, hogy sírok, mert nem tudtam hirtelen megszólalni, de ezeket a kellemetlen érzéseket rögtön a hátam mögé tudtam tenni, hiszen egy csoda növekedett bennem. Mi azért mentünk, hogy kiderítsük, hogy mi a bajom, hogy milyen betegségem van, mi húzódik meg a háttérben, és az derült ki, hogy várandós vagyok, ennél pedig nagyobb ajándékot nem is adhatott volna az Isten. És a következő kép, amire emlékszem, az az, hogy így egymásba karolva ugrálunk és örömködünk, hogy én most akkor várandós vagyok, és ez egy nagyon szép emlék egyébként. Anyukám végig aggódott értem, mert nem lehetett végig mellettem, és én ugye egyedül jártam leginkább a vizsgálatokra, itt Budapesten, ő pedig Borsod megyében volt, bár sokat utaztunk egymáshoz, szóval ebben nem volt baj. Valamilyen úton, módon mindig éreztem azt, hogy bármennyire is lehetek tiszta, értelmes, vagy diplomás, vagy bármi ilyesmi, az soha nem fog számítani, csak az, hogy milyen a bőrömnek a színe. Szóval, hogy ezt mindig is éreztem minden egyes vizsgálaton, hogy nem kapom meg azokat a jogokat, amiket egyébként megilletnek engem. Szóval, hogy mindig éreztem a különbségtételt, amit nem kellett volna érezzek. Voltak olyan megszólalásai, de egyébként az a vicces, hogy ezeket általában nem orvosoktól érzékeltem, hanem inkább az asszisztensektől, vagy az ápolónőktől. Nekem volt egyébként akkor választott orvosom, mert akkoriban még lehetett orvost választani, és azt érzékeltem, hogy ahányszor ezt megkérdezik, és elmondom az orvosnak a nevét, akkor ez egy magasabb szintre emel. Annak ellenére is, hogy ezek mellett is voltak még olyan megszólalásai, vagy olyan pillantásai a vizsgálatoknak, amikor nem számított, hogy nekem van-e orvosom. Otthon elindult egyébként ez a szivárgás, a magzatvíznek a szivárgása, de ez késő éjszaka volt, úgyhogy akkor még nem gondoltam, tehát másra gondoltam, nem arra, hogy ez lehet az oka. Aztán másnap reggel már ilyen 7 óra körül arra ébredtem, hogy vannak összehúzódásaim, akkor sem tudtam, hogy ez mit csoda, inkább attól ijedtem meg, hogy így nagyon kemény volt a hasam, meg volt egy ilyen
medencetájéki fájdalom, és akkor ott hívtam édesanyámat, és mondta, hogy akkor itt már az van, hogy beindult a szülés, ami vicces, mert ő előző nap ment haza. Szóval, hogy pont itt volt fent Budapesten nálunk, és mondta is, hogy lehet, hogy nem kéne hazamennem, mert hogy mi van, hogyha holnap beindul a szülés. Anya, még itt nagyon messze vagyunk még attól, hogy én szüljek. És mégis úgy lett. És már szerintem ilyen 9 órára benn voltam a kórházban, ez egy állami kórház, az egyik pesti oktatási kórház volt, és itt elkezdtek mindenféle papírokat kitöltetni velem. Szerintem a felére nem emlékszem, hogy miket írtam alá, de hogy így, mivel elém tettek egy stóc papírhalmazt, így azt éreztem, hogy mindent alá kell írnom. Jó, nyilván mondták, hogy olvassam el, de közben sürgettek, meg vizsgálatra kellett menni, meg ez a doktornő van, szóval így nem nagyon tudtam mindent részletekben menően elolvasni, és ez az oka annak, hogy később, amikor már zajlott a szülés, akkor egyszer csak beletoppant az ajtón 4-5 diák, és ezt én csak így néztem, hogy ők most miért jönnek be. És akkor így utána mondták, hogy én aláírtam egy ilyen papírt is, hogy bejöhetnek nyugodtan a hallgatók. Az első vizsgálatnál kiderült, hogy már 3 újnyira tág vagyok, viszont ezek még csak jósofájások, így eldönthetem, hogy hazamegyek-e vagy sem, de a doktornő, aki akkor vizsgált, azt javasolta, hogy már feküdjek be, mert elég erősen vérzek, úgyhogy nehogy valami komplikáció merüljön fel, inkább maradjak benne a kórházban, és én mondtam, hogy akkor legyen így, és hát valamilyen oknál kifolyólag először a vajúdó szobához kísértek be, ott elfoglaltam egy ágyat, és így volt egy ilyen ártatlan kérdésem az ápolónőhöz, hogy akkor én még ehetek-e valamit, vagy már nem lehet enni, mert ugye az is egy ilyen szabály, hogy ha beindul a szülés, vajúdás, akkor már nem lehet semmit sem enni, fogyasztani. És akkor nagyon-nagyon rám förmet, hogy mit képzelek én magamról, miért vagyok én itt, nem is szülök még, nem is vajúdom, nincs semmi jogom, hogy én itt legyek. Ez nagyon furcsa volt, meg nagyon kellemetlenül érintett. Tehát én azt gondoltam, hogy amikor egy nő eljut erre a pontra az életében, hogy szülni fog, akkor majd támogatás veszi őt körül, meg segítő szándék, de ehelyett folyamatosan csak olyan dolgokba ütköztem, ami ennek az ellenkezőjét mutatja be. És amikor bejött a doktornő, újra megvizsgált, ami azért mondanom sem kell, hogy nem egy kellemes élmény, amikor ott mindenki turkál az ujjával, megfeszítget, meg mindenféle fájdalmakat okoz. Lehet, hogy nem ez az oka, de akkor is ez történik. És akkor mondta, hogy igen, hát neki valóban itt van a helye, mert erősen vérzik, és nem engedhetjük haza. Jó, de hogy akkor is miért vagyok a vajúdóban? Hát mondta a doktornő, hogy itt hibát vétett, és hogy valóban az osztályra kéne, hogy felkísérjenek. És így kerültem fel egyébként az osztályra, és itt szerintem kiesett így az egész napom. Azt tudom, hogy nem ettem semmit, szóval hogy a kórházi ellátásnak erről a részéről nem tudok nyilatkozni, mert hogy amíg én bent voltam a kórházban, egyszer sem találkoztam ennivalóval, amit a kórház adott volna, és csak azt éreztem, hogy nagyon fáradt vagyok. Este 9 óra előtt valamivel kezdett el elfogyni a magzatvizem, és nem tudtam, hogy mi történik, nyilván akkor sem, mert hogy ebből tehát hogy értsétek, hogy azért nem tudtam, hogy mi zajlik le bennem, mert nálunk romáknál nem feltétlenül szokás az, hogy mindenről részletekben menően felvilágosítsanak a szüleink. Szóval ez nem mondom, hogy ez egy jó és követendő példa. Én már az én gyerekeimnek nem szeretném ezt továbbadni, hiszen nagyon rémisztő volt az, amikor az emberrel történik valami, és nem tudja, hogy mi az, ami vele történik. Szóval én biztosra veszem, hogy ez nem egy szándékos dolog volt az én édesanyám részéről, hiszen tudom azt, hogy ő soha nem akart volna nekem rosszat, de szerintem egyszerűen így van kódolva a természetében, hogy erről nem beszél. És nem is érzi szükségét annak, hogy erről beszélni kell. Szóval, hogy így elindult a magzatvíz, így elkezdett folyni, és én azt gondoltam, hogy most így elöntött a vér, mert hogy ilyen nagyon meleg érzés volt, és én be voltam takarózva, feküdtem az ágyba, és nem tudtam, hogy mi történik velem, és akkor a mellettem lévő ágyon mondta egy másik nő, hogy nem, ez a magzatvíz lesz, és hogy hurrá, mindjárt meg fogsz akkor szülni, lehet, hogy egy órán belül már a karodban tartatod. Ez volt az a pillanat, hogy én felhívtam a férjemet, hogy akkor szeretném, hogyha elindulna és bejönne és mellettem lenne. Ő meg ezt a hívást várta, úgyhogy
mert hogy egyébként benn volt délután, de nyilván hazament, és akkor este vissza is jött, és most már jogosan a vajudó szobába lekerültem, de nagyon sokszor zargattak a nővérek, és minden alkalommal elmondták, hogy nem szükséges, hogy itt legyen a férjem, hát ebből még nagyon sokára lesz szülés. És minden alkalommal mondtam, hogy hát de én szeretném, hogyha mellettem lenne, mert nekem ez erőt ad. És ilyen éjfél környékén már nagyon határozottan ránk szóltak, hogy apukának ideje távozni, és majd reggel bejön. És mondtam, hogy de mi lesz, hogyha én hajnalban megszülök? Hát majd értesítjük. És mondtam, hogy de mi apás szülést terveztünk, hogy ő bent lesz velem végig, és hogy mi nem szeretném, én nem szeretném, hogyha ő hazamenne, de hát én nem tudok így pihenni, apukat se tud így aludni, hát egyébként is zavarjuk a többi nőt, meg se szólaltunk egyébként ott abban a vajudószobában, nyilván a többi nő miatt, hogy tudjanak még valamennyit pihenni, és akkor én mondtam az ápolónőnek, hogy akkor már elég magasra felkúszott a fájdalom küszöb, mikor jöttek a fájások, hogy én már ilyen fájdalom mellett nem tudok aludni. Szóval, hogy ez már így lehetetlen. Akkor már szerintem egy ilyen 2 perces fájásoknál lehettem én. De Benni azt mondta, a férjem, hogy jó, nem akarja, hogy rosszul bánjanak velem, nem akarja, hogy vitatkozzanak velem, vagy bármi baj legyen, inkább hazamegy, és akkor telefonon majd tartjuk a kapcsolatot, és akkor ahogy valami van, rögtön indul. Hát ez így is volt, ő elment, és akkor rögtön utána jöttek, bekötöttek nekem ide egy kanülnek hívják? De közben nem kaptam infúziót. Ez volt szerintem az ilyen 10. óra, hogy egy korty víz nélkül voltam, vagy enni, mert ahogy elindultak ezek a fájások, mert nem tudtam még egy korty vizet sem inni hányinger nélkül, és hajnal 2-kor jött be ugyanez a nagyon kedves ápolónő, aki az előző reggel azt mondta, hogy nekem haza kéne mennem, hogy na most már átvisz a szülőszobára, de csak azért, mert nem hagyom pihenni a többi anyukát. És nyilván ezt is nem a legkedvesebb hangban tette meg, és akkor így nagyon nehezen átcsoszogtam a mellettünk lévő szobába, ott már egyedül voltam, és onnantól kezdve reggel 8-ig a kutya nem nyitotta rám az ajtót, de, bocsánat, egyszer bejött egy másik ápolónő, és mondta nekem, hogy nem muszáj végig feküdnöm a szülő ágyon, széken, bármi legyen is az, inkább egy szék volt. Ő nagyon kedves volt, nagyon normális volt, aztán amikor ezzel éltem is, ezzel a tanácssal, akkor újra bejött az előző ápolónő, és így nagyon csúnyán rám ripakodott, hogy hát mit csinálok, hát így nem hallják a gyereknek a szívhangját, és így én ezt nem járkálhatok, én önhatalmulag miért állok fel az ágyról, feküdjek ott, és azt is megmutatta, hogy melyik pózban, és én bírjam ki. Hát próbáltam egyébként tartani ezt a oldalfekvős pózt, de hát ez egyébként simán sem tudtam. Tehát, hogy szülésbeindulás előtt sem tudtam már az oldalamon feküdni, és ez meg kifejezetten nehéz volt, ugye végig rajtam voltak a NST készülékek, meg minden ilyesmi, és így iszonyatosan kényelmetlen volt. Minden fájásnál azt éreztem, hogy belém csap a villám, úgyhogy ez tényleg, én még ilyen fájdalmat életemben nem éltem meg, mint ez volt, és emiatt nagyon nehéz volt egy helyben maradni, meg nagyon sokszor kellett kimennem a mosdóba, és nyilván, hogyha van mellettem valaki, akkor ez sokkal egyszerűbb lett volna, de mivel tényleg ezek után senki nem jött be hozzám, és ilyen hajnal 5 körül, vagy reggel 6 körül néztem bele a tükörbe, és emlékszem, hogy megijedtem saját magamtól, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon fehér voltam, el volt kékülve a szám, már nagyon kevés energia volt bennem. Emlékszem, hogy csak azt tartotta bennem a lelket, hogy mindjárt fel kell a nap, mindjárt reggel van, mindjárt bejönnek az orvosok, mindjárt segítenek. Azért egy elég intenzív első szülés élményem volt, és tele volt fájdalommal, és egyedülléttel és magánnyal, és szerintem ez kieszközölhető lett volna, hogyha mondjuk nem küldik haza a férjemet éjfélkor, hanem hagyják, hogy mellettem legyen. Aztán reggel 8 órakor, kereken 8 órakor bejött az orvosom, mert hogy egyébként előzőleg azt mondták, hogy én nem hívhatom fel a saját orvosomat, hogy szóljak neki, hogy amúgy nálam beindult a szülés, hanem majd ők akkor fogják őt felhívni telefonon, hogyha ténylegesen akció lesz. És mondtam, hogy hát ez csodálatos, akkor minek van orvosom.
És akkor reggel 8-kor bejött, megvizsgált, és lényegében 1 centit sem tágultam egyébként ez alatt az időszak alatt, amíg én benn voltam a kórházban. Nem tudom, hogy ennek mi lehetett az oka, és akkor ő azt mondta, hogy akkor várunk még délig. És bejött a szülésznő, és megkérdezte tőlem, hogy elmondanám, hogy mit mondott nekem a doktor úr, mert hogy velük nem beszélt, csak így elsuhant mellettük. És ezt is olyan furának éreztem, hogy és az egészségügyi dolgozók egymással nem kommunikálnak, és akkor rajtam keresztül, és mondtam, hogy hát annyit mondott, csak hogy várunk délig. És akkor így mondta a szülésznő, hogy várunk, hát de mire? Hát mondtam, nem tudom. Jó, nem várunk, 9-re meg lesz a baba. És mondtam, hogy ezt így hogy? Jó, hát én mindjárt adok magának valamit, amitől jobb lesz, és akkor felgyorsítjuk a folyamatokat. Na, most benne még, mivel szerintem annyira le voltam már amortizálva, hogy így nem jutott el a tudatom még egyébként, hogy mi történik pontosan. Szóval, hogy nem gondoltam bele abba, hogy ő szülésindítót fog adni, de azon a ponton már úgy voltam rá, hogy tök mindegy, hogy mit adnak, csak adjanak valamit, hogy legyen vége ennek a tortúrának, mert hogy annyira fájt már minden. Adott egy injekciót, és nem telt el 2 perc, már jöttek azok a fájások, amiknek jönnie kellett volna maguktól is, és hát akkor én már képtelen voltam arra, hogy telefonáljak, de akkor csörgött a telefonom, hívott a férjem, és akkor a szülésznő beszélt vele, hogy jöjjön nyugodtan, hát mire idejére meg lesz a baba. És mondta a férjem, hogy hát de nem, hát apás szülés van, hát várjanak meg, hogy valami legyen. És mondta a szülészt, hogy hát Adrien már nem tudja önt megvárni. Már nem, mert már beindult a folyamat. És ami még nekem nagyon kellemetlen élményem volt, az azon túl, hogy nem tudtam, hogy szülésindítót kapok, hogy nem tudtam, hogy mit jelent maga a tolási szakasz. Szóval, hogy nem tudtam, hogy annak másabb érzése van annak a fájásnak. És a szülésznő annyit mondott csak, hogy szóljon, amikor azt érzi, hogy kakálnia kell. És ez egy visszagondolva így ilyen viccesnek tűnik, vagy így elmondva viccesnek tűnik, de hogy én abban a helyzetben nagyon szégyeltem magam, és én azt mondtam, hogy én nem fogom elmondani. Tehát, hogy éreztem nyilván ezt az érzést, de hogy így mondom, én nem fogok erről szólni, nem kell, én kibírom, megszülöm ezt a gyereket úgy, hogy én nem fogok oda csinálni az orvos elé, meg semmi ilyesmi. Szóval bennem ez egy ilyen óriási nagy szorongást okozott, és nem tudtam, hogy hogyan reagáljak. És amikor már harmadjára mondta a szülésznő, hogy de szóljak már, amikor ezt érzem, és mondtam, hogy hát érzem, csak nem tudom, hogy ennek miért van jelentősége. És mondta, hogy hát azért, mert hogy akkor már nyomni kell, hogy akkor már szülünk. Ez ezt jelenti. Akkor bejött az orvos is, szóltak neki, hogy jöjjön be, ott állt mellettem, és így szültem meg a gyereket, hogy igazából egyedül voltam, nem tudtam, hogy mi történik velem. Fájdalmas volt, és nagyon-nagyon rossz élmény volt egyébként így visszagondolva rá. Volt egy kis könyöklés is az orvos részéről, de mondom, én abban az állapotban voltam, hogy én már ott mindent, tehát azt éreztem, hogy mindegy, hogy mit csinálnak, csak legyen vége. Meg nyilván én akkor azt gondoltam, hogy ez egy ilyen természetes dolog, hogy így segítik világra a gyereket, hogy így könyöklünk egy kicsit, toljuk, nyomjuk, hogy segítsünk annak a gyereknek hamarabb kijutni. És én azt gondoltam, hogy ez egy jó dolog. Nyilván utána már az ember rájön, hogy ez nem feltétlenül van így. Vagy amikor rákiabálnak a nőre, ahogy rám kiabáltak, hogy ne kiabáljak, mert nincs értelme kiabálni. De elmondhatták volna ezt úgy is, hogyha magamba fordulok, és veszek egy mély levegőt, és úgy nyomok, akkor az annak nagyobb eredménye lesz, vagy hatékonyabb lesz, mint hogyha kiabálnék. De nem nekem konkrétan azt mondták, hogy én értelmes nő vagyok, és ne kiabáljak úgy, mint a többi hülye vajudó nő. És hogy én biztos, hogy felfogom ennek az értelmét, és így ne kiabáljak, így ne picsogjak, ne picsogjak. Ezt így. És ezt egy nőtől, egy szülésznőtől, mert hogyha még egy férfi, akkor sincs rendben, ha egy férfi mondja, de egy nőtől többet vár el az ember. Főleg egy szülésznőtől, aki nyilván levezetett már 1000 szülést.
és különbözőek vagyunk, máshogy dolgozzuk fel a fájdalmat, más mindenkinek a fájdalom küszöbe, és egy ilyen pillanatban azt mondani neki, hogy ne legyél hülye, meg ne kiabálj, meg ne picsogj, az nem helyén való. Az orvos egyébként ezt kompenzálta, mert ő olyanokat mondott, hogy hős vagyok, csodálatosan csinálom, nagyon jó vagyok. Ő tényleg ez az asszertív kommunikáció, nála ez így működött. Igen, és így mindenki lekéste a szülésemet, mert nem voltam már olyan állapotban, hogy tudjak telefonálni, és így egyedül csináltam végig. Az egyébként büszkeséggel tölt el, hogy akármennyire sem tudtam, hogy mi történik velem, akármennyire is beszéltek velem csúnyán, vagy bántak velem csúnyán, meg ezek a mészájtágító folyamatok, ezek azért nagyon nehezek voltak, azok szerintem jobban fájtak, mint maguk a szülési fájdalmak. Meg én a tolószakaszra már úgy emlékszem, hogy akkor már így megkönnyebbültem, hogy tudtam, hogy mindjárt vége lesz, és ez így adott egy erőt. Meg azt, hogy én vágtam el a köldök zsinórját a fiamnak, szóval jó lett volna, hogyha ezt a férjem teheti meg, de így is jó volt. Így is jó volt. Mert azt éreztem tőle, hogy erős vagyok. És amikor felsírt, szerintem soha nem fogom elfelejteni azt, amikor ő felsírt, és végre tudtam hangot kapcsolni ahhoz, hogy ő ott benne nőtt, és nőtt, és nőtt. És aztán ide tették a mellkasomra, és amikor meghallotta a hangomat, mert mondtam neki, hogy ne sírj, mert most már itt van anya, akkor elhallgatott, és így azt éreztem, hogy ismerős vagyok neki, hogy felismer, hogy tudja, hogy én vagyok az anyukája. És ez egy annyira csodálatos pillanat volt, és annyira gyönyörű volt, szóval én úgy képzeltem el, hogy majd tele lesz vérrel, meg minden, de olyan gyönyörű, tiszta kisfiú volt, ahogy ő kibújt belőlem. Bebugyolálták, és eltették egy ilyen melegedőre, és abban a pillanatban érkezett meg a férjem. Ahogy belépett az ajtón, már így pattagzottak le a könnyek az arcán, és egy olyan szintű csodálat volt az ő tekintetében, amit szerintem soha nem láttam még az ő arcán. És akkor csináltunk egy közös képet, hogy meglegyen ez a pillanat is örökítve. Aztán megszültem a méhlepényt, egyébként azzal nem volt semmi probléma. Utólag egyébként nem bánom, hogy nem volt bent a férjem maga a szülés alatt, mert lehet, hogy nem bírtam volna egyébként, hogy ájulás nélkül ezt az egész folyamatot, de az, hogy nem volt mellettem családi támasz, az, aki suttogjon a fülembe, hogy minden rendben lesz, az nagyon-nagyon hiányzott, és ennek nem látom más okát, csak azt, hogy minket elválasztottak egymástól akkor, amikor nem kellett volna. Úgyhogy igazság szerint nehéz volt, de hogyha a kisfiamra gondolok, akkor szerintem még a 1000-szeresét is be tudnám vállalni bármikor.